Jöhet tehát a szöglet. Ugye Juhász az egyik edzésen tapasztalt valami hasonlót, amely után nem is tudta folytatni az aznapi tréninget. Nagyon nagy szükség van rá, mondanom sem kell, hiszen rengeteg védő esett ki az elmúlt időben. Jön a svédek szöglete, és a fejes góljuk! Rögtön a 8. percben. Hát nagyon üresen maradt a gyerek. Hát olyan üresen, hogy már a kupac aljában, és ölelgetik őt. Alig, hanem Mellberget. Így is van ki mást. Az egykori Aston Villa játékost, aki kibújt, nagyon szabadon jutott a labdához hátulról, valakinek menni kellett volna vele. Ő különben is erőhíres a fejeseiről, mindig előre megy szögleteknél. Bizony, bizony. Megelőzte sajnos az emberünket Mellberg. Most indul be, igen. Valakinek föl kellett volna venni időben. Így van, itt már nem is volt kit megelőzni, mert nem vettük föl. Gyorsan elvégzi Hajnal a bedobást, a beadás nem tűnik rossznak. Sikerül még kifejelni. Az lövő helyzet, Halmosi 11-est kaptunk! Ha-ha! Megítélte a játékvezető! Megítélte a játékvezető! Zsuzsák harcoltak ki! Azt a mindenit! Kétszer egymás után, nem tudom, az elsőért vagy a másodikért? Szerintem az elsőért, nem ezért, itt már Halmosi esik át. Az elsőnél már úgy láttam, hogy megítélte a játékvezető. Na nem nézzük, ez a második továbbra is. Halmosi gyönyörű homorítása. 11-es, kérem szépen! Megkaptuk az esélyt! Huszti fogja elvégezni. És ezzel az eséllyel most akkor élni kell. Gyerünk! Gyerünk, Szabolcs! Igen! Egyenlítettünk! Egyenlítettünk! Huszti góljával! Aki olyan, de olyan rég volt már eredményes az utóbbi időben a válogatottban. Ismételten betalál, ő állt a labda mögé. Gera vagy Hajnal is odaállhatott volna. Huszti felvállalta és belőtte. Nemrégiben a Zenit színeiben kihagyott egy 11-es, de ő nagyon bátran odaállt. Isaacson megérezte a sarkot, de kicentiszte Szabolcs. És egyenlít a magyar válogatott. Ez nagyon fontos. Buzsáki megy a jobb oldalon, Gera. Buzsáki mi? Hova? Na így, jó lehet. Gera, jó. Rá kellett volna itt lesz vége. De akkor legyen is vége most már. A svéd ellentámadás. Imán! Istenem! Jaj, Babos! Nem! Hát nem hiszem el! Hát ilyen nincsen! Hát ezt nem hiszem el! Hihetetlen. Hát ez... Hihetetlen. Ennyi, belerúgta a kapus, Babos belerúgta az Ibrahimovicsba. Meg is sérült, azt hiszem. És hát Tímár meg alászaladt. Hát ez egy érdekes meccs volt, ahogy. Ez nem, ez tragikus meccs volt, vége a mérkőzésnek. Lefújta a bíró. 94. perc. Nagyon fura. Nem is lehet mit mondani igazából. Hát pedig... Egy ilyen szerencsétlen labda. Nem tudom, hogy... Meg egy ekkora hiba.